Sziasztok! Ez itt a Teremfoci Podcast 41. része, és itt van velünk Tomi. Sziasztok! Robi. Sziasztok! Tibi. Sziasztok! Na, hát először kezdjük a messzámokkal. Halljuk, mondjuk Robi kit hozott 41-es számra. Én 41-es számra egy olyan játékost hoztam, aki az Atletico Madridban tűnt fel. Tibi fel is kapja a fejét. Majd az Atletico Madridból átigazolt a Milánba, ahol viszont már nem volt neki túl fényes karrierje. Ő pedig José Mari. Ugyanis a Milánban a 41-es volt. Nekem José Mariról van egy emlékem, a 2000-es olimpián a spanyoloknál játszott, és akkor még nem voltam jártas a nevekkel, akkor még azt hittem, hogy a női csapatot nézem, amikor meghallottam a nevét. Akkor még nem volt Di Maria, meg ilyenek. Meg Andrea Pirlo. Tibi? Nekem a 41-esem az igazából onnan jött, hogy amikor megláttam, hogy ebbe a mezbe játszik, ez nem túl gyakori messzám, akkor egyből tudtam, hogy őt fogom mondani, mert valahogy egyből erre a podcastre gondoltam. Declan Rice. Ha jól mondom, ő a West Ham Unitednak a játékosa. Tomi? Én a 41-es számra 2 darab játékost hoztam. Az egyik egy olyan játékos, aki a Hemingway igazolások közül a jobbik úgymond kalapba tartozik, de ő nem más, mint Thomas Job Ayok. A másik pedig a méltán híres, akár egyszezonos csodának is mondható, de 2 favoritomnál is megfordult, pedig Federico Macheda. Nekem Tibi előtte Rice-ot, úgyhogy én is őt hoztam. Nincsen tartalékom most. Nehéz lett volna itt már tartalékot hozni. 2 helyreigazítással szeretném kezdeni a mai részt, mert a múltkoriban hülyeséget mondtam, vagy hát nem mondtam végül is annyira hülyeséget, de amikor az olaszokról volt szó, és benyögtem, hogy egyszer 2-2-t játszottunk az olaszokkal a 2000-es évek elején, akkor Fehér Miklóst mondtam, arra emlékeztem, hogy Horváth Feri duplázott, de valamiért Fehér Miklós jött a számra, meg utána néztem, a keretben se volt azon a meccsen, úgyhogy így a korszakot eltalálva, de hülyeséget mondtam. Másik meg a Ben Hacker féle Red Bull Újpest, ott hát a kettőnek semmi köze nincs egymáshoz, mert a Ben Hacker az sokkal korábban volt, mint a Újpest Red Bull pletyka. A Ben Hacker az valamikor 10-es évek elején volt, a Red Bull Újpest pletyka az meg 2017-ben, tehát az eléggé friss pletyka volt. Igen, a Red Bull az a címerváltás előtti tavasszal volt, ja. A Ben Hacker pedig a belgának az egyik első nagy ide csábítása volt lényegében. Hát tudjuk, hogy Ben Hacker mennyire váltotta meg a magyar futballt. Hát ugye azóta. Igen. Akkor volt az, hogy az előző
tulajt lecsukták, és akkor a Fehér Csaba meg a góckozott a bilincsel az öltözőbe, meg hasonló Bizony. történet. És volt, aki azt hitte, hogy ez most legalább jó hír, hogy tulajdonosváltás volt. Hát, igen. Hát többit ismerjük. Így van. De most a héten nem tulajdonos váltások voltak, hanem edzőváltások voltak, méghozzá egyrészt, hát időrendi sorrendben mondom akkor, hogy Bódog Tamást leváltották Kispesten, és egyelőre Pisont István veszi át a helyét, utána meg Diózsőrben volt váltás, ott Feckó Tamás helyét vette át Geri Gergely. Hát amikor nyáron beszéltünk Bódogról, ott én úgy emlékszem, hogy én egy ilyen szép jövőt vizionáltam, mert úgy gondoltam, hogy azért Kispesten van pénz, paripa, fegyver, Bódog megkapja, amit lehet, és akkor abból majd ő főz. Mi lett a baj, Tomi? Hát, állítólag nem tudott együtt dolgozni Urbányi István sportigazgató elvtársal, mert hogy ő kért bizonyos posztokra bizonyos játékosokat, akik hát így nem igazán lettek megnevezve, de hát nem jöttek, hanem cserébe jöttek inkább a korábbi bajnokcsapatból visszajátékosok, illetve hát volt olyan poszt, amire konkrétan 4 alternatívája is volt Bódog Tamásnak. Hát elképzelhető, hogy ez lehetett az, ami ennek a házasságnak a végét jelentette, hogy ők igazából nem tudtak együtt dolgozni, és ugye még cserébe az eredmények sem érkeztek. Jó, most nyilván ugye volt itt ugye koronavírus történet is, ami az eredményeket befolyásolja, de azt gondolom, hogy úgy összességében nem ez volt a fő probléma. Viszont az elvállás az nem túl szép most. Igen, ugye Urbányi István is nyilatkozott az ügyben, Bódog Tamás is nyilatkozott az ügyben. Bódog Tamás ráadásul úgy, hogy ő kiemelte, hogy hát megegyeztek, hogy ő nem fog szólni egy rossz szót se, de Urbányi István nyilatkozata után ő úgy gondolta, hogy idézőjelben megtöri a csendet. Hát érdemes utána keresni a neten, illetve a nyomtatott sajtó formátumában, és akkor Kiki vonja le a konklúziókat, illetve rakja össze a szerinte legjobb választ erre a kérdésre. Hát igen, elkezdődött a váltás. Nem mondom, hogy oda-vissza, mert ugye Urbányi adott egy interjút, arra úgymond válaszolt Bódog, és arra már a Honvéd már nem reagált. De hát igen, nyilván ellent mondanak ott a érvek. Ki hibázott. Bódog az megemlítette, hogy Urbányi hívogatta, meg fenyegette a játékosokat. Bódognak kellett leállítani, meg hasonló dolgok. Említettél is, hogy kért játékosokat, de hát nem kapta meg, vagy akiket kapott, azok meg annak az erőléti állapota hagyott némi kívánnivalót maga után. És hát érdekes lett ez a sztori, így. Robi? Nekem lenne egy kérdésem Tomihoz, hogy a MTK elleni meccsen volt edzőbuktatás. Ugye ott 2-0-ról bukta el a Kispest a meccset. Hát nem bukta el, mert 2-2 lett, de hogy 27. percben már 2-0 volt a Honvédnak, aztán mégis döntetlen lett az eredmény. Ezt hogy látod? Hát igazából benne van, hogy a csapat az
adott egy löketet ennek a dolognak, de azért az elmúlt hetek, tehát a MTK meccs előtti heteken látott mérkőzések képei alapján, hát az is benne van egyébként, hogy ennyit bírt ez a történet, tehát tényleg ugye sokan most kezdtek el visszajönni a koronavírus fertőzés után, ugye erőnlét az nem igen, tehát azért kicsit ilyen is történet, tehát szerintem benne van az, hogy a játékosok is azért nem igazán hozták a maximumot, illetve az is benne van, hogy ez ennyit bírt ez a történet, tehát. És akkor ugye ne felejtsük el, hogy Amadou Mutarit is megemlítette Bódog, akinek az eladását fájlalta. Igen. A taktikája úgymond ráépült volna, vagyis hát egy ilyen gyors játékosra, aztán hát eladták a feje fölül, és nem lett pótolva. Egyébként ezek az igazolások eljövetele vagy nem jövetele el, ez egy kicsit összecseng majd a játékunk témájával, ugye a sportigazgatói témával. Majd ott lehet, hogy újra elő is szedjük ezeket az érveket a sportigazgatók ellen meg mellett. Hát egyébként sajnálatos, mert én Bódogból kicsit többet néztem ki. Most hát ezek után nem tudom. Ugye Diósgyőrben is megbukott egyszer. Nem tudom, mi lesz a folytatás számára. Jobb pedigréje volt, mint amit itt eddig produkált a magyar NB1-ben. Robi? Na, azt olvastam valahol kommentben, hogy Bundesliga szintet akar elvárni a magyar NB1-es játékosoktól, és azért nem működik az ő csapatainál a dolog. Mert hogy ugye ő igen, volt a Mainznál is pályaedző, volt a Lipcsénél is másodedző. Ugye erre fogják, hogy Bundesliga szintet akar a magyar NB1-ből csinálni. Így hirtelen. Egyébként valamilyen szinten a Bundesliga felé haladunk, mert a játékos bevételek azok elkezdtek abba az irányba menni, csak nem kell semmilyen eredmény hozzá. Tehát tulajdonképpen valamilyen szinten sikerül megugrani ezt a dolgot. Kispestnél sem tudom, hogy például mi a cél, mi az, amivel elégedettek lennének. Persze nyilván egy ilyen előre lejátszott bajnokságban nehéz, de... Hát ott ugye kimondott cél volt az év elején hát illetve nem is az év elején, hanem már inkább a tulajdonos váltás óta kimondott cél volt, hogy minél inkább megszorongatni a Ferencvárost és a Videótont. Hát ennek jelenleg fest az ellenkezőjét látjuk, de egyszer az életben biztos összejön. Ez volt a cél, majd elkezdődött a bajnokság. Igen. Tehát... Hát ahogy mindenkinek a 3-tól 10. helyig való. Hát szerintem az 4 lesz. Hát jó. De igen. Most már 4 az inkább. De Robi említette ezt a Bundesligát már el a játékosaitól. Ezt a Diósgyőrnél is írták, hogy mikor leváltották Feckót, hogy nehogy egy olyan edző jöjjön, aki nagy elvárásokkal jön, hogy nagyon megfuttatja a játékosokat, mert aztán egyből megbuktatják ott is, úgyhogy hogy van benne valami. De hát ott meg Bencés Miklós adott egy interjút, ahol ő meg nem volt megelégedve az edzésszámmal, meg a erőléttel a diósgyőri játékosoknál, és ő ezt jelezte is Feckónak. De Feckó nem hallgatott rá, és szerinte most ütött vissza ez a
Ez az ok. És emiatt a Diósgyőrnek a gyengébb teljesítménye. Szerintetek ebben van valami? Hát nem vagyunk ott, nem tudjuk, hogy mennyi edzés volt egy héten. Hát azért azt kihangsúlyozhatjuk szerintem, hogy azért Diósgyőrben évek óta baj van. Ugye évről évre csak éppen, hogy megússzák a kiesést, tehát azért én nem kifejezetten erre húznám rá a dolgot. Tehát ott valószínűleg valami más is lehet a háttérben. Azt hiszem Gera mondta azt, hogy a Premier League-ben meg ott olyan nagy edzések nincsenek a héten a mérkőzések között, mert elég erőlétet veszel a mérkőzés, ott inkább ilyen regenerálódó, meg ilyen frissítő edzések vannak, úgyhogy lehet, hogy Feckó meg Premier League szintet várt el a Diósgyőrtől, úgyhogy ezért nem voltak olyan nagy intenzitású edzések. De hát igen, sokan mondták már előre, hogy ez lesz a vége, mert hát egy pár MTK kommentet olvastam, akik mondták, hogy annó ugyanez volt, hogy az ősz az még nagyon jó volt, és tavasszal kipukkadt az MTK, hogy valószínűleg ilyen fáradtság jele lehetett, és hogy hát már ott is, akkor itt a Diósgyőrben is akkor valami hasonló. Na, valami hozzáfűzni való még a Magyar NB1-hez. Jó, akkor térjünk át a Bajnokok Ligájára, mert befejeződtek a csoportkörök, de hát nem csak a továbbjutásoktól, meg a kiesésektől volt hangos a sajtó, hanem hát igazából a Paris Saint-Germain Başakşehir mérkőzésen elhangzottakról volt szó. Hát elég érdekes történet volt, amikor a negyedik játékvezető szólt a főjátékvezetőnek, hogy piros lapot kell adni az egyik stábtagnak a kispadon, és megkérdezte a játékvezető a negyediket, hogy és kinek, és hát románul, de azt mondta a negyedik játékvezető, hogy a feketének. És hát ugye ez de elég érthetően mondta, ejtette ki a száján, amit hát ott a Başakşehir kispadon is félreértettek, mert hát a Negru szóra egyből rárontottak, és hát kérdőre is vonták a negyedik bírót. Hát eléggé nagy perpatvar lett ott, még a PSG-jai Kimpembe például leparancsolta a játékosokat a pályáról, és a Başakşehir játékosaival bevonultak az öltözőbe rasszizmus miatt. Persze, mint utólag kiderült, ez csak egy ilyen félreértés volt, mert a román játékvezető nyilván nem rasszista célból mondta ezt a fekete szót, hanem úgymond, hát most nem tudok jobb szót rá, hogy mint megkülönböztetés miatt, hogy rámutatás miatt, és hát ebből lett a félreértés, és hát másnap kellett lejátszani a meccset. Hát most itt ment az oda-vissza adok-kapok, hogy most akkor ez rasszizmusnak számít, hogy így mutatott rá Webóra, mint kiderült, ő volt a másodedző, ő neki kellett volna a piros lap, aki felhúzta magát ezen. Nektek erről mi a véleményetek? Tibi? Hálás feladat egyből. Reagálunk rá.
Hát kicsit szomorú, hogy manapság már konkrétan semmit nem lehet mondani lassan. Inkább az zavaró nekem ebben, hogy egyből mindenki levonul, és egy teljes cirkuszt csinálnak az egész sztoriból. Szerintem nem volt túl jól lereagálva az egész. Nekem ez a véleményem, nem kellett volna ennyire felfújni ezt a dolgot. Én nem tudom, én nem tudok belelátni ebbe ilyen nagy dolgokat. De hát majd biztos megváltozik a véleményem, hogy Ferencvárosba elmegyek a BLM szoborhoz jövőre. De most még egyelőre nem tudok ezzel mit kezdeni. Én nem, tényleg nem tudok erre is mondani, ezt szerintem az egész sztori nevetséges. Robi, szerinted mennyire életszerű az, hogy majd ott a meccs hevében a negyedik játékvezető azt fogja mondani, hogy balról a második embernek kéri a piros lapot, vagy hát ugye messzámot meg nevet nem tudott, mert kabátban volt, meg hát másodedző, annak nincs is messzáma. Ugye ez is volt egy érv, hogy miért nem azzal kezdte, nyilván azt nem tudod, de hogy miért nem mondjuk tényleg a balról a második embernek titulálta Bebót. Mennyire életszerű szerinted ez? Hát szerintem amúgy semennyire nem életszerű. Nagyjából hasonló véleményen vagyunk a rasszizmusról, mint jelenségről, de rasszistának mondani valakit azért, mert a saját anyanyelvét használja, az azért szerintem eléggé durva. Ugyanis románul a fekete az ezt jelenti, amit ugye te is mondtál. Viszont akkor már kérdezzünk meg egy spanyol ajkút, hogy ő például hogy mondja azt, hogy fekete. És akkor kiderül, hogy ő is hasonlóan mondja, csak nála ó van a végén. Vagy kérdezzünk meg egy olaszt, hogy ő hogy mondja, ő is hasonlóan, csak nála al van a végén, és a G az teljesen eltűnik írásban is, meg kiejtve is. Szóval ezért már egyből, vagy ezen felháborodni valaki, amúgy a saját anyanyelvét használja és úgy kommunikál, az szerintem azért elég durva, és ebbe az a vicces, hogyha bármilyen más szót használt volna a saját anyanyelvén, akkor ezen senki nem háborodik fel, meg senki nem lepődik meg. Maximum, mit tudom én, másnap vagy harmadnap, amikor valahogy kikerül olyan játékvezetők közötti felvétel, és akkor kiderül, hogy mit mondott a negyedik bíró. De szerintem azért ebbe belemagyarázni a rasszizmust azért elég durva. Most ezen ennyire felháborodni, meg levonulni, és játsszák le a meccset később, ez azért már nevetséges. Szerintem. Van benne valami, amit mondasz. Igazából, igen, hát tök szar, hogy tényleg a román nyelven is érthető volt, hogy mit akar mondani. Én azt is megértem egyébként, hogy hirtelen felhúzza magát, mert oké, hogy itt az volt a baj, hogy a bőr színen miatt különböztette meg. Tehát nem az, hogy a kabátja színen miatt, a haja színe miatt, meg a mit tudom én mi miatt, hanem rögtön, hogy a bőrszín miatt lett kiemelve. Hát én azt mondom, hogy szerintem rettentő buta volt, hogy így nyilatkozott, vagy így adta tudtára a játékvezetőnek, mert hát a mai világban azért így már mindenre ugranak be a PC, túlságosan PC világban ez már semmit nem lehet rendesen kiejteni. Persze tudom, hogy nem volt rasszista a bíró, de nagyon buta volt. Tehát igen. Tehát amit mondasz is, hogy hát ez, hogyha mit tudom én, például magyar bíró lett volna, soha nem derül ki.
pedig vannak nagyon szép rasszista szavak még rá, és még abból se derült volna ki. És bár egy jó UEFA ellenőr mindig ott van, ahol kell, úgyhogy ezt már tudjuk a magyar válogatott meccsekről is, akik fordítanak az UEFA felé. Ez jutott még eszembe. Tomi, neked mi a véleményed? Hát eléggé a pillanat hevében döntött a szóhasználatról a játékvezető sporttárs, ez tény, tehát szerencsésebb lett volna, hogyha azt mondja, hogy balról a második, de egyébként tényleg nagyon szerencsétlenül jött ki, hogy a román nyelvben a fekete az úgy hangzik, mint ugye tényleg az olaszban, a spanyolban, ugye akkor igazából niggerezhetett is volna ezzel az erővel, de hát tényleg felfújták nagyon ezt a dolgot emiatt, illetve tényleg a bíró is annyiban hibás, hogy inkább csak simán rámutatott volna, hogy ő az. De hát akkor mondták volna neki, hogy akkor rászoksz a lopásra. Tehát... Robi? Csak annyi, hogy ugyan mondtátok, hogy a pillanat hevében, ugye most visszakérdez valaki egy olyan kérdést, vagy feltesz egy olyan kérdést, amire mondjuk nem számítasz, mondjuk a pillanat hevébe, akkor mondjuk előfordul egy ilyen, hogy hirtelen nem gondolkozol, csak kimondod azt, ami legelőször eszedbe jut. De például, ha azt mondja, hogy az alacsonynak, a magasnak, a kövérnek, a soványnak, a nem tudom minek, akkor igazából valakinek az is bántó, ha azt mondod, hogy annak az alacsony palinak ott a kispadon. De mi mondod, hogy alacsony vagy? Én ennyi akarok lenni? A jóból keveset adnak. Mondjuk nem ismerem a Basasfehérnek a stábját, de ha például ő az egyedüli fekete bőrszínű, akkor nyilván az mondjuk egy egyértelmű dolog, hogy rámutat, hogy a fekete emberkére. Hát itt most kivételesen ez nem igaz, mert van egy legendájuk, aki a Premier League-ben letette a névjegyét, majd Törökországba végig turnézta már a félbajnokságot, őt Demba Bának hívják egyébként. Igen. Nemzeti sport szerint afroamerikai szegény, de hát tudjuk, hogy nem. Na jó, egyébként akkor most fordítok egy olyat rajta, hogy mondjuk egy kínai ült volna a padon, és akkor azt mondta volna, hogy a sárgának a sárgát. Tehát így azon például sokkal jobban és érthetően megsértődött volna a kispadon lévő személyzet, mert ott is lehet nyugodtan kiemelni, hogy kínai, már ha tudja, vagy akkor ázsiai. Tehát én azt mondom, hogy jogosan sértődött meg Bebo, meg Dembaba is. Az más kérdés, hogy nem hiszem el, hogy a negyedik játékvezető nem kért sűrűn elnézést utána, vagy hogy hívják az öltözőkben. És azt nem hiszem el, hogy a Başakşehir játékosai miért nem voltak kompromisszum képesek, hogy jó, hát elég buta, dilettáns megfogalmazás volt, de jó, akkor tisztázzuk, hogy akkor ez nem volt rasszista, ez a saját nyelvemen volt, és így akkor kimentek volna este 10-kor még a pályára, mert ugye arról volt még szó. És én nem hiszem el, hogy ezt asszertívan nem lehetett volna kommunikálni egymással. Mert egyébként ott is ugye felajánlották, hogy a Varszobában lévő olasz bírót cserélték volna le, de hogy akkor, vagy be,
negyedik helyet, de még abba sem mentek bele. Tehát én nem hiszem el, hogy ez a hiszti, ez most mi a francnak kellett ezek után, hogy szerintem ott tuti, hogy mondom, hogy ment az elnézés kérés, és hogy ezek után még mindig ment a túlcizás az öltözőben, nekem ez nem értem, tehát így ez érdekes. Hát főleg egy Basaksehírtől egyébként, aki Európa Puskás Akadémiája, tehát attól azért meg aztán pláne túlzott a hiszti. Ráadásul tényleg semmi értelme nem volt ennek, mert már rég kiestek. Tehát tök utolsóként a csoportból, tehát még semmiről nem döntött. Tehát ez tényleg inkább ilyen figyelemfelkeltés történet szagú. Igen. Hát másnap le is játszották a meccset, és simán kikaptak. Erről egyébként ugye eszembe jutott a Suárez Ebra sztori, ott meg ugye Uruguayul Negrosta vagy Negrusta, már nem emlékszem pontosan Ebrát, aki ugye ezen megsértődött, a Suárez meg ugye azzal védekezett, hogy ez kb. Azt jelenti, hogy haver, tesó Uruguayul. Náluk ez nem csúnya szó, de a Premier, hát az FA az eléggé elmeszelte utána Suárezt, és hát nem kegyelmezett. Egyébként pont a hetekben volt a Southampton elleni győztes gólt fejelő, szintén uruguayi Edinson Cavani-nak is egy ilyen Instagramos kiírása, ott is használta ezt a szót, és ott is már az FA már szankciókat fontolgatott, bár szerintem abból nem lett semmi, mert akkor azt már kiosztotta volna a büntetést. Úgyhogy hát érdekes dolgok ezek. Mondom, ezt simán meg lehetett volna beszélni az öltözőben is, és akkor lecserélik a negyedik játékvezetőt, és minden megy tovább. Valakinek még ehhez hozzáfűzni valója? Sehol senki. Hát akkor jöhetnek a BL eredmények. Hát a legnagyobb hír az kedden az volt, hogy a Manchester United csak az Európa Ligában folytathatja tavasszal. A Unitednak elég lett volna egy döntetlen Lipcsében, és azzal simán tovább megy. Ehhez képest az első 10 percben már, vagy 10 akárhányadik percben már 2-0 volt Lipcse részére. És bár 3-2 lett a vége, de azért nem volt ez olyan szoros meccs. Ez csak a harmadik helyhez volt elég. Hát gyötrelmesen szar volt a védekezés, azt tudom elmondani, főleg Wan-Bissakától. Utólag azzal magyarázták, hogy az 5 védőt nem értette nagyon, vagy hát ez volt hogy hívják, az intelem felé, hogy lefelé húzódjon, és hát a bal hátvéd Angelino Lipcsében meg hát fickándozott a bal oldalon, és gólt is lőtt, meg gólpaszt is adott. Hát ez Solskjaer eléggé benézte. Tomi, láttad a meccset? Néztem, igen. Hát nem voltam elégedett a látottakkal, de hát majd talán az Európa Ligában történik valami. Ha más nem egy elődöntő. Igen, egyébként előzetesen mindenki PSG Lipcsét mondott, én úgy emlékszem, vagy az volt a túlnyomó többség, hogy az a két csapat esélyes a továbbjutásra. Csak hát ugye a Manchester annyira bekavart, hogy nyert Párizsban, és megverte a Lipcsét, és eléggé jó esélye volt arra, hogy továbbjusson, és hát ez így fájó, hogy ebből mégse lett így továbbjutás. És
pedig az erőviszonyok azt mondták, hogy ez harmadik helyre lesz csak elég. Tibi? Szerintem mi is azt tippeltük az elején, hogy a PSG meg a Lipcse megy tovább, csak igen, végül is ebbe igaz, hogy az eredmények kicsit átírták, hogy így az utolsó fordulóra azért a Unitednek lett volna esélye. Hát mondjuk az utolsó meccsben azért benne volt, hogy ez nem biztos, hogy összejön. Összességében szerintem a Lipcse most előrébb jár, mint a United. Ez olyan volt, mint régen Kistelekinél az MLS elnökeként, amikor a válogatott sorsolást azt mindig úgy intézte, hogy először a kis csapatok, és utána még az utolsó fordulóban még mindig volt esélyünk a VB-re kijutni, de hát akkor mindig ott voltak a hollandok. Igen, a hollandokkal elég egy X idegenbe. Igen. És ugye hát azok a válogatottak, azok nagyon könnyedén tudtak X-et játszani a hollandokkal, hát nem. Hát igen, azért a Manchester közelebb volt szerintem, mint mi ezekhez a kijutásokhoz. De hát nem sikerült. Most kérdés, hogy akkor mégse jó az irány, ahova elindult a United, mert hogy itt azért az eddigiek alapján inkább a pozitív vélemények voltak szerintem. Pont jó, hogy mondod egyébként, mert a szurkolóknál szerintem nem. Hát jó volt, vannak még így is, akik védik Szulcsját. Tehát legfőképpen nem a szurkolók döntenek, hanem Woodward, aki nyilatkozott is, hogy ő megerősítette Szulcsjátnak a helyét, majd bejelentette még, hogy télen nem lesz igazolás. Úgyhogy jelek szerint nagy változás nem várható. Az irány szerinte jó, úgyhogy ezt kell elfogadni. Én látom a Lipcse és a United közötti különbséget, mégpedig nincs magyar játékos a Unitedban. Ott van az irány, magyar játékosokat kell venni. És akkor megvan a BL. Tovább jutás. Na jó, ez nagyon rossz volt, bocsánat. Jelen pillanatban maximum Szoboszlai, aki még így elképzelhető, hogy Manchesterbe menne, de a rajta kívül nem nagyon. Egyébként pont úgymond ezt fel is rótták Mino Raiolának, hogy pont egy ilyen sorsdöntő meccs előtt kellett nyilatkoznia, hogy hát Pogbának meg vannak számlálva a napjai Manchesterben, és hát valószínűleg télen távozik. Tehát ez eléggé rossz időzítésnek mondták. Robbi, neked erről mi a véleményed? Hát erre Solskjaer válaszolt, és ugye nem is kezdett Pogba a meccsen, hanem végül Matic helyére érkezett. Hát nem a legjobb időzítés, azért azt kell, hogy mondjam, de hát tudjuk, hogy Raiolát nem érdekli az ilyen, hanem csak a mucho dinero, aztán többi nem számít. A Pogbát eladja télen, abból neki is csúran csöppen pár millió, úgyhogy neki mindent meg kell tennie azért, hogy ő a pénzénél legyen, úgyhogy nem lepődtem meg, hogy pont ő nyilatkozott ilyet. Ő igazából ebbe a modern fociba egy igazi kártevő, aki mégis nagyon jól él ebből az egészből, úgyhogy ez a Pogba ügy, ez nagyon jól jön neki, azért összességében azért mondhatjuk. Zsáka folytja, szerintem. Így van. De hát Cvitkovics sem tudta, hogy milyen jó nélküle, úgyhogy... Majd Pogba is megtudja. Így van. Hát vagy Manchester. Csak hát hogy lesz olyan, hogy Pogba nélkül. Vajon tényleg el fogja adni a Manchester télen? Tibi. Én azt nem gondolom egyébként, hogy télen. Hogy el fogja adni, ez szerintem simán benne van. Tehát
akinek Raiola az ügynöke, az bármelyik átigazolási időszakban számíthat rá, hogy meg tudja győzni az ügynök arról, hogy neki már pedig szüksége van a váltásra. De igazából kinek kell Pogba? Tehát azért ez is nehéz kérdés szerintem. Juvénak. Hát van egy ilyen felvetés, hogy majd lesz egy ilyen Ronaldo-Pogba csere. Tehát, hogy a Chevrolet már ott csinálja a nagy lóvét Ronaldónak. Visszacsábítsák Manchesterben, de annak se tudom, hogy van-e értelme. Hát hajrá! Hát de így is Ronaldo, nem is tudom, hogy átigazolási díját, vagy fizetését, vagy hogy, de azt meg elvileg a Jeep-pálya, tehát akkor most hogy is van ez? Hát autógyártók azok egymás között adják-veszik most. Átveszik. Nem is tudom egyébként, hogy jó lenne, hogy most Pogba elmegy, akkor se lenne semmi változás Manchesterben, maximum tényleg az öltöző egy kicsit felszabadulna. Érdekes, mert amikor 2 éve ilyen december környékén hát eléggé lusta lett Pogba, és hát Mourinho-t kirúgták, utána hirtelen Solskjaernál elkezdett pörögni, játszani. Aztán hát most meg hasonló képen játszik. Valami hasonlót lát, mintha várna a következő edzőt, de hát úgy látszik nem lesz, úgyhogy ő lép le. Hát akkor menjünk át a szerdai napra, mert ott meg az volt a kérdés, hogy kiesik-e a Real Madrid a BL-ből, avagy tovább jut-e az Inter. Hát az előbbire nem a válasz, és az utóbbira is. Robi, kérlek foglald össze ezt a őszi BL csoportkört az Inter szempontjából. Hát ha az Inter szempontjából kell összefoglalnom ezt az idei BL-t, akkor arra azt kell mondjam, hogy ennél még Spalletti is jobb volt, hiszen ő 8 pontot összehozott valahogy akkor hát szerintem sokkal nehezebb csoportban, míg hát Signore 3-5-2 összehozott csekély 6-ot, és nem is az fáj, hogy a Reáltól 2-szer kikapott a csapat, mert a Reáltól ki lehet kapni 2-szer egy BL csoportban, nem erről van szó, hanem a Donetsk és a Gladbach elleni meccsek. Ugye alapból úgy kezdte az Inter, hogy 2 meccs, 2 döntetlen, utána 4 meccs, 2 pont, ami ugye azért elég durva, pedig hát se a Gladbach, se a Donetsk nem volt annyira nagyon jó, hogy azt tudjuk mondani, hogy igen, az azért már valami. Mondjuk a Gladbach szólt egy 5-öst talán a Shakhtarnak még valamikor, most nem tudom, de azért illet volna ebből a csoportból tovább jutni. Én olvastam Reál szurkolókat, akik nem voltak megelégedve a Reál teljesítményével a BL-ben. Hát ha pont ugyanezt hozta volna az Inter, akkor az szintén továbbjutást hozott volna, és igazából meg is lehetett volna valósítani. És ha jól tudom, akkor most fordult először az Interrel, hogy 4. helyen esett ki a BL csoportkörből. Ez szerintem azért mindent elmond. Amúgy jó nagy katyvasz volt ez a csoport, mert hát 2 játéknap után a Real Inter együtt volt a 3., 4., és
fordítva talán, mármint az Inter volt akkor még harmadik, de mindegy. És végül is az utolsó fordulóban azért alakulhatott volna úgy, hogy azért csak jön a papírforma, és a Real meg az Inter hozza. Aztán az Inter nem hozta. Az Inter nem hozta, igen, és volt egy olyan esetőség, hogy ha a Real és a Gladbach döntetlent játszik, akkor az Inter mindenféleképpen kiesik, és ott még a Shakhtar tovább juthatott volna, de hát a Real azt mondta, hogy igazából nemet mond az ilyenekre, és inkább megvette a Gladbachot, de igazából ez a BL teljesítmény az Intertől, hát ez pocsék. És ugye ilyenkor ugye előjönnek azok, hogy a Conte hát a nemzetközi szinten nem túl veretes eredménysorai. Mit látsz? Conte jövőjét az Inter kispadján meddig tart szerinted? Erről nem részletesen, de volt szó már a podcastben. Hát ameddig Marotta tudja fedezni őt, addig mindenféleképpen az Internél maradt Conte, de én nem látom, hogy ez a nagyon jó lenne, ez a Conte-féle Inter. Vannak néha jó eredmények, de én nem Contéval képzelem el a jövőt. Én örülnék egy jövő nyári edzőváltásnak, megmondom őszintén. Hát most már egyre sűrűbben jön ez föl. Még amikor ment az Internek, akkor is, hogy Conte lehet, hogy nem fejezik az idényt se az Inter kispadján. Hát az a szokásos összeveszések vezetőséggel. Aztán hát ezek után meg pláne felerősödtek ezek a hangok. Yeah. Ez a BL szezon az Internek pont azért is érdekes. Ugye az előző szezon után Conte kifakadt, és a vezetőséget kezdte okolni mindenért is. Aztán már akkor volt szó, hogy emiatt a nyilatkozat miatt kirúgják Contét és új edzőre, de végül Conte maradt. És igazából ezután a kirohanás után összehozni egy ilyen negyedik helyet a BL-ben, ez szerintem hát negatív értelemben fergeteges. De annyi pozitívum van, hogy lehet a bajnokságra koncentrálni. Lehet koncentrálni a bajnokságra, hogy bejussatok a BL-be, igen. Hogy aztán jövőre kiessetek, mert hát a bajnokságra kell koncentrálni, ahol be kell jutni a BL-be. Így van. Ez így van. Ez egy fölforgás. Hát már pénzügyileg sem mindegy, hogy bejut-e valaki a csoportkörbe, vagy sem. De igen, ez a... Nem mindegy. Igen, itt pénzügyileg meg azért is gond, mert hogy az Inter negyedik lett, tehát hogy konkrétan neki még az Európa Liga sincs már. Hát nem tudom, hogy mennyi köze van a pénzosztásnál ehhez, mert tudjuk, hogy az UEFA-nál nem a helyezés szerint megy, ott inkább a tévé. Mert hát emlékszem, amikor a Debrecen kb. Többet kapott, mint az Európa Liga elődöntős. Azzal, hogy negyedik lett. Tehát elég jó pénzt lehet azért akasztani, meg nem mindig a BL elődöntősök vagy döntősök keresik a többet, valamelyik, talán negyed döntőbe vagy nyolcad döntőbe kiesett is többet keres. Ez tényleg nem tudom, hogy megy ez a pénzelosztás, de hát nyilván a pénz a lényeg, úgyhogy akármennyi is az. Hát igen, a Contét azt meg akartam kérdezni Robi tőled, hát hogy mi lesz a jövőben. Tomi, valami BL-hez hozzáfűzni valód? Hát én erre a csoportra
még utalva, hogy hát nem nagyon gondoltam volna, hogy ez lesz a halálcsoport egyébként. Tehát ezek a körmérkőzések idézőjelbe, meg itt a körbe-körbe veregetések, hát ez fantasztikus. Tényleg nem gondoltam volna, ez zseniális egyébként, hogy tényleg mind a 4 csapat olyan eredményeket produkált, hogy így nem igazán volt benne papírformaszerűség, és hogy tényleg az utolsó mérkőzés folyamig nyitott volt, hogy ki és milyen formában jut tovább, illetve esik ki. Úgyhogy ez fantasztikus, ez ebből a szempontból nekem nagyon tetszett. Amúgy jól jelzi Conténak a merevségét, meg a alkalmazkodáshoz való teljes, elutasító viselkedését, hogy meginterjúvolták őt, hogy hát de mégis miért nem lehetett a Saktárt megverni, most ugye az utolsó fordulóba, hogyha az Európa Ligában az előző szezonban 5-0-val haza lettek küldve, és ugye Conte azt nyilatkozta, azt válaszolta erre a kérdésre, hogy hát a Shakhtar máshogy játszott most, mint akkor. Mert hogy a Shakhtar képes volt a változtatásra, de Conte nem. Conte csak megy előre, és a 3-5-2-t nyomatja végtelenségig, és ő képtelen az alkalmazkodásra. Tehát akkor most Igen, miről beszélünk? nem nagyon nyúlt nem nagyon nyúlt bele a meccsbe Conte. Ugye ezt is felrótták neki, hogy a Shakhtar az taktikailag megette az Intert reggelire. Tomira reflektálva még én is úgy voltam vele, hogy az utolsó fordulóban én szoktam nézegetni, hogy hogyha ez az eredmény születik, akkor az jut tovább, ha az minden. Na itt volt az, ahol én meg sem nyitottam a táblázatot, mert tudtam, hogy itt bárki bárkivel nyerhet, veszíthet, itt mindenki. De a durva, hogy itt tényleg az volt, hogy mindegyik csapatnak volt egy olyan ellenfél, aki ellen jobb volt az aránya. Tehát valahogy tudott úgy alakulni az eredmény, hogy ő továbbjutó lehessen. Szóval így tök izgalmas volt a végéig. Hát a többi csoportban olyan nagyon nagy meglepetés nem tudok most mondani. Mert szerintem nem nagyon volt. Hát annyit kiemelhetünk, hogy a Sevilla idén nem nyeri meg az Európa Ligát. Bizony. Mert most a Tottenham fogja megnyerni Mourinhoval. Már be is szólt, hogy ő nem ért egyet azzal, hogy aki kiesik a BL-ből, az még indulhat tavasszal egy másik Európa kupában. Úgyhogy értettük, hogy mire célzott. Amúgy én ezzel egyet tudok érteni. Én sose értettem egyet azzal, hogy a harmadik az még tovább megy az Európa Ligába, vagy UEFA kupába még régen. Ez nekem mindig is furcsa volt, hogy ha már BL-ben nem elég jó, akkor még a harmadik helyen még mehet tényleg egy másik kupasorozatba. Nekem mindig furcsa volt. De nem baj, mert az elkövetkezendő években ez majd tovább gördül, úgymond, és akkor majd szépen lehet menni az interkontinentális kupába is. De jó lesz. Jön a konferencia liga, aztán lehet számolgatni. Hasonló. Megy majd a matek. Úgyhogy ezek után nagyon remélem, hogy majd újjá alakul esetleg a Vásárvárosok kupája, illetve az Intertotó kupa is, és akkor majd ezekbe is még tovább lehet szárnyalni a kieső csapatoknak. Hát igen, de egyébként nekem is fura volt már ez régen is, hogy tényleg a harmadik helyezett az kiesik egyen lejjebb. Hát valószínűleg ez ilyen minőségi töltést vártak el ezzel annó. Mint amikor a playoff selejtezőből, BL selejtezőből kiesel, de akkor onnantól már Európa League csoportkörös vagy, tehát így. De hát mondom, majd a konferencia liga. Ez majd megold mindent.
Hát ha nincs több hozzászólni valótok a BL-hez, akkor térjünk át a világbajnoki selejtező csoportunkra, mert annak a sorsolása is megtörtént. Angliát, Lengyelországot, Albániát, Andorrát és San Marinót kaptuk. És hát itt ment a fejtegetés, hogy vagyunk-e olyan jók, hogy megelőzzük Lengyelországot. Szerintetek? Tibi? Hát, ha most a jelenlegi szituációt kell nézni, akkor végül is meg lehet is esélyünk, mert most azért elég jó helyzetben vagyunk. Igazából most összejönnek a dolgok a válogatott körül. Összességében én a lengyelt azért jobb válogatottnak gondolom, de a csapategység az elképzelhető, hogy odáig repíti úgymond a fiúkat, hogy meg tudjuk szorongatni, esetleg megelőzni a lengyeleket. Hát nehéz lesz azért, az biztos. Ezek szerint az angolok megszorongatására nem látsz esély. Nem én, hanem a szakértők. Én egyébként pont azt akartam mondani, hogy jó, most éppen az angolok a reneszánszukat élik, tehát nem olyan szarok, mint mondjuk 10 évvel ezelőtt voltak. Ugye akkor még inkább a angolok voltak a verhetőbbek. Volt olyan időszak. Nem tudom, én azért nyilván nem vagyok elájulva az angol válogatott játékától. Tehát eredményekben hozzák elvártat, de hát nem a legszórakoztatóbb meccseket játsszák, inkább az eredménycentrikusság. Hát igen, de mikor volt annyira nagyon szórakoztató? Hát ez az, hogy eredményesek az angolok, úgyhogy inkább ennek is örülni kell. Igen, tehát hogyha van eredmény, az már egy lépés. Hát igen, a lengyelek... A nevek megvannak, tehát a nevek ugyanúgy megvannak most is az angoloknál, sőt, hát ugye nevek alapján mondjuk 10 évvel ezelőtt sokkal nagyobb nevek játszottak az angol válogatottban. A lengyeleknél pedig hát van egy erős mag, de azért ott inkább fiatalítás van, én úgy tudom. Most már nyilván még mindig Lewandowski köré építve, de azért ők elindultak egy másik irányba. Ott a szövetségkapitánnyal is ugye vannak kérdések, igen, mert túl elégedettek vele. A kapitánnyal nem elégedettek. Én személy szerint nagyon szeretem a lengyel bajnokságot magát, mert hát eltartja magát tulajdonképpen egy piaci alapon működő, nem top bajnokság, ami szerintem nagyon is követendő példa lehetne sok országban. Mi ugyanezt csináljuk, csak pontosan az ellentettjét, ugye, mindenben. Minden, amit ők csinálnak. Úgyhogy... Viszont a színvonal az ugyanolyan fasza. Igen, egyébként. Maga a lengyel bajnokságnak a játékszínvonala az nem egy egetrengető, és mégis tudnak köré piaci alapon jól működő bajnokságot szervezni. Mi ezt? Nem tudom, nekem ez mindig szimpatikusabb, mint ha állami injekcióból pumpáljunk fel minél több csapatot, és aztán várjuk a csodát, de hát tudjuk, hogy a futball az nem így működik. Csak egy bizonyos szintig lehet ezzel eljutni.
Hát mi ezt testközelből is láttuk azért a Cracovia-Gornyik meccsen. Így van. Tényleg nem volt egy egetrengető játék. De láthattuk legalább Kapusztkát, aki később a Leicesterhez ment. Bizony. Nem futotta be azt a karriert. Hát neki kellett már ezt pótolnia. Hát, nagy volt a kabát. Tomi, egyébként ilyenkor most így nagyon jól el vagyunk itt, az angolokat meg a lengyeleket kibeszéljük, de ilyenkor szokott lenni az, hogy ilyen albánok is beelőznek minket. Hát igen, az albán labdarúgás az rendkívül nagy felfutó, felfelé ívelő ágban van, úgyhogy nem szabad ám őket így alábecsülni, mert azért ők is adnak a top bajnokságba bőven játékost, úgyhogy, illetve a különböző egyéb ilyen mindenféle selejtező tornákon is azért ott vannak, mint veszélyes csapat, úgyhogy hát igen, azért lefelé is kell ám nézni, nem csak felfelé. És azért az andorrai csodameccsünk sem annyira rég volt. Hát igen, ezt is sokan elfelejtik, hogy oké, hogy megkaptuk Andorrát, de hát azért ott most a pékek elkezdik ám keményebben gyúrni a zsömlét. Robi, te mit szóltál ehhez a csoporthoz? Szerintem nem kérdés a csoport elsőnek a kiléte. Én inkább a második helyet látok majd nagy harcot Anglia és Lengyelország között. A többieknek futottak még. Hát Akkor nem San Marino nyeri a csoportot. Azért Nem. nyugtass meg. Ők már akkor is örülnek, ha egy gólt lőnek. Egyébként igen. Igazából ezzel a Nemzetek Ligája a csoportba való, vagy divízióba való feljutással kb. Azt is elintéztük, hogy VB-selejtezőt fogunk játszani, mert hatan vannak előttünk, azt hiszem, és azokból kell az, hogy mindegyiknek ki kell jutni első-második helyen a csoportjában, és akkor selejtezőkre már jók vagyunk, ha jól értettem, tehát ez egyszer ki lett számolva, ez a tézis nem van tartva, de hát azt majd inkább akkor, amikor majd véget érnek ezek a selejtezők, de mondom azt, hogy szinte biztos, hogy VB selejtezőt fogunk játszani, vagy VB pótselejtezőt ezzel, meg EB pótselejtezőt, tehát nagyon jó. Nagyon jó ez a Nemzetek Ligája, ezzel a feljutással, ez az A-divízió, ezt hozza magával. Ez tényleg egyébként ez a Nemzetek Ligája, ez még mindig annyira a favoritom, hogy elképesztő. Tehát, hogy kurvára nem értem az egészet, vagyis hát csak úgy nagyjából vágom a borsót, de hogy úgy megkeveri az állóvizet, hogy na csak, tehát vihar a biliben. Hát igen. Amivel még mondjuk jól is járhatunk igazából, de nem tudod, hogy jön ki a matek. Igen, ha minimum 6 csapat legalább második helyen végez, és mi meg tehát ez a ha, meg he, meg mit tudom én, tehát úristen, tehát egy döbbenet az egészen. Nem baj, mert úgyis a 10 millió matematikus országa vagyunk, úgyhogy ki van ez számolva. Egyébként pont ma csináltam kocsonyát, és azt olvastam az egyik receptnél, hogy a kocsonyát mindenki tud főzni, úgy, mint mindenki ért a focihoz, úgyhogy meg a válogatotthoz. Tehát ennyi. Jó.
Hát akkor erre majd még rátérünk, ha majd elkezdődnek a meccsek tavasszal. Szóval mit szóltatok ahhoz, hogy Zidane felhívta Szoboszlait, hogy csatlakozzon a Real Madridhoz? Tibi. Honnan volt meg a száma Zidane-nak? Szerintem ez ezekben a körökben annyira nem lehetetlen, hogy megszerezzék egymás számát. Amúgy nagyon örülök, hogy úgy néz ki, hogy nem. hanem úgy néz ki, hogy Lipcse lesz belőle, hát egy nem a Real kell legyen Szoboszlainak a célállomása. Hát ha valóban elmegy Lipcsébe, szerintem azzal egy tök jó döntést hoz. Igazából szerintem itt az idő a váltásra, és abból pedig talán ez a legjobb választás. Hát, mint Santiago Muñoz. Először a Newcastle, aztán a Real Madrid. Így van. Először a Newcastle-be kell egy győztes gólt rúgni. Az utolsó percben. Az utolsó percben. Tomi? Hát egyetértek, egyébként szerintem a Lipcse a lehető legjobb döntés most jelen helyzetben, hogy a fokozatosság elvét követi, mert valóban ő már mondhatjuk azt, hogy a Salzburgot kinőtte, és hogy azért időszerű a váltása, de szerintem tényleg a legjobb választás az, hogy akkor már inkább a Lipcsébe megy, és nem itt Milánokról, meg Arzenálokról, meg ilyen hasonlókról beszélgetünk, ugye, amik már azért hosszú ideje a sajtó által össze van boronálva vele, úgyhogy szerintem ennél jobban nem is dönthetett volna. Robi? Na jó, de hát a Bayern ellen kihagyta. Hát most odaigazol a Bundesligába, hogy megint kihagyja a Bayern ellen, akkor károgóknak megint igazuk lesz. De a Bayern úgyis leigazolja majd, hogyha nagyon jól fog menni neki. Az mondjuk igaz. Úgy előzi meg a Bayern-t a Lipcse, úgyhogy igazából asszimiláló. Esélye lesz az utolsó pillanatig, majd a végén nyer a Bayern. Hogy tavaly Haalandnál is ezt a váltást vizionáltam, hogy a Lipcsébe megy, aztán mégis Dortmund lett belőle. Mondjuk neki Rajola az ügynöke, úgyhogy valószínűleg itt lehet a Vidi. Hát ha német szinten nézzük, akkor igazából ugye a Dortmund meg a Lipcse körülbelül erő szempontjából egy szinten van jelenleg, de az Salzburgból a Lipcse talán a legkisebb kockázat. Úgy, hogy közben mégiscsak Bundesligai csapatba megy, tehát Hát ezért nem értettem ugye Haalandot, hát így, hogy kötött ki Dortmundban. Mondjuk itt megemlítetjük, hogy Favrét kirúgták a Dortmundból, úgyhogy ott új edző lesz. Jó. Eszéknek a milyen lett? Mészáros Lőrinc. díszpolgára. Díszpolgára, hát ez a megmentő, az Eszéki Sportklub megmentője, hát ez nagyon, nagyon hiányzott. Hát igen. Amihez nyúl, az arannyá válik. A zsebében maximum basszus. Nincsen semmi trükk. Ez csak munka, kérem szépen.
Jó. Más valami? Mehetünk a sportigazgatókra. Paolo Rossit még elfelejtettük mondani, hogy napokban elhunyt. De őt kihagytuk most az elején. Akartam mondani, de elfelejtettem. De így utólag most oda toltottam. Akkor top 5 sportigazgatók volt a játékunk témája. Én betettem fel. Hát eléggé szubjektív játék ez. Mindenki a saját megítélése szerint és belátása szerint állította össze a listát. Remélem mindenkinek sikerült 5 nevet ide citálni. És akkor kezdje Robi, szerintem. Köszönöm a szót. Megmondom őszintén, hogy mikor elkezdtem erre a játékra neveket gyűjteni, akkor rájöttem, hogy igazából nincs kedvenc sportigazgatóm. Úgyhogy kedvencet egyet sem tudtam hozni, viszont hoztam 5 nevet, akinek a munkásságát elismerem. És ha már szó volt a Dortmundról, akkor megemlítem Mihály Zorc nevét, aki a Dortmundnak a sportigazgatója. Szimpatikus az, amit a Dortmunddal művel, és azt kell mondjam, hogy csak így tovább. A következő név, hát nem mondom, hogy haza húz a szívem ilyen szempontból, mert hát azért nem, de Giuseppe Marottát azért hoztam, mégpedig a Juventusnál való ténykedése kapcsán. Szerintem azért jól felépítette azt a Juventust, ami igazából már 8 éve végigsöpri a szériát, és azért kivitte az én elismerésemet. Remélem, hogy hasonlót tud majd tenni az Interért is, de ahhoz be kell váltani a Contét. Következő nevem a listán. Az ő csapatáról is volt már szó, és szerintem igazából nem is lehet lehagyni talán egy ilyen listáról. Ő Ralf Rangnick, aki a Lipcsénél tevékenykedik. Szerintem nem kell nagyon túragozni. Az a munka, ami ott folyik, az szerintem. Mondjad, Tibi? Már nem egyébként. Akkor ezt elmondom, hogy én nekem is rajta van a listámon, de hogy 2019-ig tevékenykedett. Már nem ő a sportigazgató, viszont hát magát, amit elért az Salzburgnál, meg a Lipcsénél, mert hogy igazából mindkettőnek volt sportigazgatója, azért az nem akármi. Lehet szeretni, nem szeretni a Lipcsét, de azért a kalap emelés szerintem jár nekik, amit mondjuk az elmúlt 10 évben mondjuk leraktak az asztalra. Így van. Nem baj, hogy már nincs ott, de attól még. Hát az alapokat ő tette le. Igen. Ahogy a magyar válogatott alapjait is ugye Lékensz. Nekem Pintér. Pintér után. No, köszönöm a helyreigazítást. Akkor következő nevem a listán. Ő Ramon Rodríguez Verdejo, de mindenki úgy ismeri, hogy Monkey, vagy Monchi, nem tudom ezt pontosan, hogy kell ejteni. Tomi biztos ki tud javítani. Ő a lingvisztikus itt. És őt pedig a... Én csével hallottam. Én is egyébként. Akkor jó.
Őt a Sevillánál eltöltött évei miatt hoztam. Igazából olyan neveket említek, hogy Diego Capel, Jesus Navas, Sergio Ramos vagy Reyes, akkor azért ő keze eléggé benne van ebbe. Vagy pedig például Dani Alves-t is lehet mondani, vagy Rakiticot. Úgyhogy a kieső Sevillát felkarolva egész jól összehozta. Úgyhogy kivívta az én elismerésemet. És az utolsó nevem pedig a Liverpooli Michael Edwards, aki meg szintén ezt a Liverpoolt így összerakni nem kis teljesítmény, attól függetlenül, hogy ugye azért a játékosok java része ugye vásárolva lett, de hát ugye annak is össze kell érnie, nem kirakni a kirakóst azért nem egyszerű. Úgyhogy őt én ezért hoztam. A Liverpoolhoz hozzáteszem, hogy én nem hoztam Liverpoolba senkit, mert ott inkább az FSG, a maga a tulajdonos, aki ugye így összehozta ezt a jelen Liverpooli csapatot. Ugye ott inkább a Moneyball című filmben látottak elve volt, hogy ugye ott ilyen statisztikai alapon hozták. Azt nem tudtam pontosan, hogy ki a fejesen, hát most így megtudtam. Inkább ilyen jó kis ilyen közös csapatmunka. De egyébként igen, a tulajdonosnak a munkája az mindenképp pozitív, de hogy Michael Edwards 2016-ban ment oda. És pontosan azért, mert hát kellett neki egy olyan ember, aki véghez is viszi azt, amit ő kigondolt. Azért arra elég sűrűn szoktunk példát látni, hogy egy tulajdonos kicsit túltolja a belenyúlást a csapatba, és szerintem ott pont jól lett eltalálva ez a dolog. Valószínűleg Michael Edwardsnak a munkája az ezáltal is működhet ennyire, azért látjuk, hogy lényegében azért azóta, hogy ott van a Liverpool, szárnyal minden szinten. Hát megfigyeled, odáig nagyon nem is szárnyal, tehát akkor már 6 éve ott volt az FSG, és így mégis van. Ugye Stuart Downingok, meg Balotellik, meg hasonló játékosok voltak. Hát pontosan ez az, hogy ezért kellett egy olyan ember, aki meg tudja teremteni azt a közeget, ami nyerni is tud, nem pedig csak igazából ugye nagyon sok összevásárlás volt a Liverpoolnál is, és küzdöttek, de az a 30 év bajnoki címre várás, az mondjuk tényleg rengeteg kinkeserves évvel telt el, úgyhogy... Egyébként... Igen? Szerintem egyébként a legjobb példa az ő munkásságában az, hogy a mindenhol leírt Mohamed Salát oda tudta vinni úgy, hogy statisztikai alapon meggyőzte a vezetőséget, hogy igenis, benne van potenciál. Igen. Hát igen, mert ugye az alapja az volt a Liverpoolnak, hogy ugye statisztikát néznek, mint tényleg a baseballban. Csak és úgy egyébként még jobb, ha azt nézzük, hogy a statisztikát nézzünk, hogy a Salah már volt egyszer Angliába. És hát azért nem hiszem, hogy bárkiben mély nyomokat hagyott a Chelsea-ben eltöltött időszaka. De nem volt rossz a Chelsea-ben. Hát tehetséges volt, tehát már a Baselben is jó volt. Tehát azért kiszúrni mondjuk nem volt nehéz szerintem. Tehát, a tehetséget mindenhol meglátták benne, de igazán nem jött ki sehol. Arra emlékszem, hogy volt egy Real Róma, és Salah mindent kihagyott, amit ki lehetett. Tehát
én akkor azt mondtam, hogy a csávónak itt van vége a karrierjének ott a Rómában. De aztán hát nem nekem lett igazam ezek szerint. Hát a BL-ben például nem lubickolt annyira. Tehát egyébként a Robertsont például a statisztikái alapján igazolták le, de mondjuk Alissont, meg Van Dijkot, meg azért már bele kellett nyúlni a pénztárcába. Ők már név szerint igazolták le. De hát akkor Tibi, akkor vedd át a szót, és akkor gondolom hoztad Edwardsot. Igen. Akkor... Sőt, akkor most elég szépen végigmentünk már, hogy Rangnick, Michael Zorc, Michael Edwards, szintén rajta van a listámon, úgyhogy szerintem nagyjából megbeszéltük. Akiket én még hoztam, az egyik Predrag Mijatovic, aki 2006 és 2009 között volt a Real utolsó sportigazgatója, ugyanis a Realnál nincs azóta ezen a tisztségen senki, mégpedig azért, mert Perez lényegében összeveszett vele, és ő úgy döntött, hogy neki erre nincs szüksége, úgyhogy ezt ilyen több emberes módon oldja meg, és nem egy ember kezébe adja ezeket a feladatokat. Azt nem lehet elvitatni, és igazából azért raktam rá erre a listára, hogy az ő kezemunkássága volt az, hogy egy bizonyos Cristiano Ronaldo 2009-ben oda ment a Realhoz, mert bár őt elküldték utána, de hát a többit azt ismerjük, annyira rossz számokat nem hozott a Realban töltött időszaka alatt, úgyhogy azt hiszem, hogy meghálálta a bizalmat. Egyébként ott volt kétszer bajnok a Real, amíg ő volt a sportigazgató, szóval nem volt egy rossz csapat. Aztán nyilván jött a Barcelonának egy olyan korszaka, ami aztán más irányba vitte a dolgokat, de hát ez már nem Mijatovic sportigazgatósága alatt volt. És akkor lényegében egy nevem maradt, ő pedig Ross Wilson. Lehet, hogy Laci neked ismerős. Ő a Huddersfield Townból a Southamptonba ment 2015-be, és ott volt 4 évig, és tavaly évvégén csábította el nagy örömömre a Rangers, ahol azóta is ő a sportigazgató, és nagy reményeim szerint a bajnoki címig viszi a Rangers-t újra. Igazából 2 dolog miatt is. Az egyik a Rangersnek az elmúlt 2 évben mutatott átigazolási politikája, az nagyon tetszik. A skót bajnokságban szerintem nagyon jól építik a csapatukat, és hát a Southamptonnál eltöltött idejeire is azt hiszem lehet azt mondani, hogy egy összességében pozitív dolog. Most ez a 2015-19 közti időszak, amikor ő ott volt. Hát ciki nem ciki, nekem nem mond semmit a neve. De ő volt a sportigazgató. Majd elmondom, miért nem mond semmit a neve, de jó, hogy akkor említed ezt az időszakot. Viszont mondjuk a Southamptonnak is szerintem angol szinten amit követnek, és amilyen teljesítmény nyújtanak, szerintem az azért kalap emelendő, úgymond, mert nagyon pozitív szerintem. Jó játékot játszanak általában, és bár nincs esélyük, mert tulajdonképpen kinek van esélye felzárkózni a legnagyobbak közé, hát nem sokaknak. De ők stabilan megragadtak az első osztályba. Úgyhogy ez volt az én 5-ös listám. Akkor átveszem a szót, mert akkor vannak egyezések nálam is. Kezdjük akkor Ralf Rangnickkal.
Én is abban hitben voltam, hogy még ott van a Red Bullnál. Egyébként én is, csak mikor utána olvastam, akkor tudatosult, hogy ő már nincs ott, mert amikor ezt a játékot mondtad egyébként, akkor ő volt az egyik első név, ami eszembe jutott. Igen, hát igen, amit ott felépítettek, az Salzburgnál is, meg Lipcsében is azért, az tényleg így úgymond a semmiből azért az elég nagy meló. És azt ő fogta egy kézben. Akkor meg lett említve Monchi. Hát igen, az első időszak az UEFA kupa győztes Sevilla volt, ahol hát tényleg ilyen no-némekből csináltak ott csapatot. És Monchi egyszer megpróbálta a Rómában is, csak ott valahogy összekülönbözött a vezetőséggel, nem nagyon működött az a dolog. És én úgy tudom, most már megint a Sevillában van, és hát egy Európa Liga győzelem az újra sikerült. Tehát úgy tűnik a Monchi-Sevilla páros az jobban működik. Én Dortmundból nem Zorkot hoztam, hanem Sven Mislintatot, aki most utána néztem, hogy szintén Director of Football volt, és Scout. Tehát így nem tudom, hogy működött akkor ott a Dortmundban, mindegy is. Hozzá kötik igazából a nagy neveket, akiket Dortmund összevásárolt, Lewandowski és társai. És ennek mintájára az Arsenal le is igazolta őt, ahonnan hát elég rövid idő után távozott, mert ott is nem egyezett a vezetőséggel a véleményük, eléggé viharosan távozott onnan, úgyhogy az ő neve is ismerős lehet a Dortmund szurkolóknak. És hogy én nem Ross Wilsont hoztam Southamptonban, hanem Ralf Krügert, aki hát igazgató volt igazából, tehát nem sportigazgató. Hát ő 2014-ben vagy 5-ben csatlakozott a Southamptonhoz, és hát olyan nevekkel kezdte, mint Toby Alderweireld, meg Mané és Dusan Tadic. Igen, 15-ben. Most így gondolkozok, akkor igazolt oda Mané. Igen. És Wilson is egyébként akkor ment, szóval ez valószínűleg egy ilyen... Igen, ugye így kézenfogva volt ott a siker. Kézenfogva. Meg hát ki tudja, hogy pontosan hogy épült fel a céges felépítés, úgymond. Nyilván ez nem egy embernek a munkája, tehát hogy simán lehet itt több név. De hogy ez az időszak, ez valóban nagyon komoly. Tehát itt, amiket elmondtál nevek, azért ezek jelenleg európai top játékosok. Igen. Hát ugye később még a Charlie Austin, Redmond, ugye Manét kellett pótolni, akkor Redmonddal pótolta, és akkor ezek az igazolások fűződnek még a nevéhez. 2019-ig volt ott igazgató Southamptonban, mert hogy visszament edzésködni még hozzá jégkorongba, mert ő korábban jégkorong edző volt, és már 2013-ban vagy 2004-ben már egy ilyen, hát valami céges találkozón a főnökasszony Mária Liebherr kokettált a vacsorán bele, és már megkérdezte, hogy lenne kedve csatlakozni a Southamptonhoz, és mondta, hogy hát kedve az lenne, de meg akarja nyerni Kanadával
téli olimpiát, és Szocsiban megnyerte a téli olimpiát Kanadával, és talán akkor mondta, hogy akkor csatlakozik a Southamptonhoz. Érdekesség, hogy ő tényleg hoki edző, és tavaly vissza is ment a Buffalo Sabres edzőjének. Úgyhogy ez egy ilyen érdekességképpen még így hozzáfűzendő, és mondom tovább, és hát az 5. nevem szintén egyezés, mert Márottát hoztam én is, és bár most jelenleg nem sikersztori az Interben, inkább a Juventusos a felépítést említeném, amikor 2010-ben Agnellivel elkezdték a mai Juventust létrehozni, és hát azóta top-top csapat lett újra. És ahogy mondtam még az elején, hogy a Bodognál még előkerült, hogy hát a feje fölött döntenek, ugye Urbányiék. Itt is előfordulnak ilyesmi, hogy olyan játékosok jönnek, vagy mennek el, akiket az edző vagy nem szeret, vagy nagyon szeret, és eladják, és ugye Mutári eladása a Bodognál. Christian Eriksen igazolását sem Conte kérte, ahogy hallottam. De ezt Robi vagy megerősíti, vagy cáfolja. Én is úgy hallottam amúgy, hogy Eriksen nem Conte kérte, hanem Marotta leigazolta, mert hogy viszonylag olcsón meg lehet szerezni. És azért az Interben bármennyire nem mutatja, de azért ő Tatánben mondjuk klasszis játékos volt. Igen. És szerintem még mindig az, csak demotivált. Hát igen, és akkor ez ilyen hátulütője is van ezeknek a sportigazgatóságoknak. Manchesterben konkrétan nincs egy se, ott követelik, hogy legyen, és hát hallottuk Tibitől, hogy hát a Reálban sincsen, és mégis működik. Hát Manchesterben Woodward fogja össze a szálakat, aki inkább pénzügyi ember, nagyon jó szponzorszerző, meg hasonló, de hát az igazolásokhoz nem nagyon ért. Hiába adja le Solskjaer listáját, az annyira nem mindig sikerül megszerezni azokat a játékosokat. És hát még egy ilyen plusz egynek még ide hoztam még Van der Sart is. Ő sem konkrétan sportigazgató, hanem ő is igazgató az Ajaxba. Őt azért hagytam le, mert ott inkább a saját utánpótlásra építenek, és kevésbé a kívülről hozott játékosok, de hát az a munka is elismerendő. Sokan őt szeretnék Manchesterben újra látni. Hát, ahogy látom, ez nem mostában fog ez megvalósulni, de akkor át is adom a szót Tominak. Hát igazából minden nevet előttetek, akit én is hoztam, döbbenetes módon. Úgyhogy én azt gondolom, hogy ez egy jó igazolás arra, hogy tényleg a legjobb tehát a feladatot a legjobban teljesítettük, és a legjobb sportigazgatókat hoztuk. Súghatok, Tomi? Igen. Hajnal Tamás és Kovács Zoltán. Szívesen. Salló István. Köszönöm szépen, nem kérem. Szóval, tehát visszatérve csak így gyorsan ledarálom. Rányikot én is hoztam, Moncsit én is hoztam, Edwardsot én is hoztam, Mijatovicsot én is hoztam, illetve Ross Wilsont is hoztam. Nekem egy szaki jutott még eszembe egyébként, aki egyikőtöknél sem hangzott el, és azért a fiatal tehetségek felfedezésében én azt gondolom, hogy elég jó szeme van. Luis Campos, a Lille sportigazgatója.
Hát elkezdhetek neveket sorolni, hogy Renato, Sánchez, akkor például a monakói tevékenysége, mert ő egyébként ugye a Monakóban is volt, ugye a legnagyobb név Kylian Mbappé, tehát azért ő neki van szép nagy listája arról, hogy milyen idézőjelben labdarúgókban látta meg a potenciált, és adta tovább ezt a világfutballnak. Őt gondolom még arra, hogy erre a listára méltó helyen felkerülhet, de tényleg egyébként mindenki, aki eddig elhangzott, azt gondolom, hogy tényleg olyan szakember, aki megérdemli, hogy rajta legyen. Viszont már ha megkaptam a szót, akkor beszélnék egy valakiről, akit nagyon jónak neveznek, de én egyáltalán nem értek vele egyet. Ő Csiki Begiristain, aki ugye volt a Barcelonába, illetve utána, miután Guardiola odament a Cityhez is, és őre azt mondják, hogy fú, hát ő mekkora sportigazgató, hát én egyáltalán nem értek vele egyet. Tehát ő mind a két helyen azt gondolom azt csinálta, hogy jó, akkor ezt és ezt meg kell venni, jó, rendben, akkor vegyük meg, és megvette. Tehát igazából ennyi. Őt például nem tartom jó sportigazgatónak, mert ő nem igazán van olyan név, akire azt mondanám, hogy ő odavitt a két csapat közül valamelyikhez, és azt mondanám, hogy fú, azt a rohadt. Úgyhogy igazából ennyi. Őt el is felejtettem, pedig eszembe jutott ő is. Christian Eriksen hozzá akartam fűzni, bocsánat, a Van de Beek nevét, ami ugye Woodwardnak az igazolása, hogy jó áron van, jó játékos, és hát Solskjaer meg nem tud vele mit kezdeni. Hasonló szituáció. Tibi? Azt azért nem gondoltam volna egyébként, mikor ezt a játékot mondtad, hogy majd ebben lesz a lényegében legtöbb egyezés. Nem sok sportigazgató. Itt igazából összesen nem hangzott el 10 név, és megvoltak az 5-ös listák, szóval ez komoly. Jó, hát akkor legközelebb tényleg a magyar fogjuk összeállítani. Szerintem azt elengedhetjük. Nyugodt szívvel. Eldurrogtattuk itt most a nagy neveket azért. Hát nem igaz, mert mind az 5 helyre Révész Attila. Ja, igen. Apoli Hiszter. Tényleg, basszus. Hát ő le is ülne a kispadra, ha tehetné. És edzést is levezényelne. Na, hát akkor, ahogy Tibi mondta, itt eldúrogtattuk, mint a szilveszteri petárdákat. Ugye, úgyse fogunk petárdázni mostanában. Azt hiszem, Robi fogja a következő játékunkat hozni. Hát ha megengeded, akkor ez így lesz. Így van. Én arra gondoltam, hogy gyűjtsük össze a top 5 legutáltabb közhelyet, ami elhangzott bármilyen futballal kapcsolatos eseményen, közvetítésen, bármin. Jó. Aha. Jó. Eszembe jutott pár most így. Úgyhogy jó játék lesz. Akkor ez lesz a következő adás játéka. És akkor megköszönöm a részvételt Tibinek. Sziasztok! Robinak. Sziasztok! Tominak. Sziasztok! Ha tetszett, amint hallottatok, akkor lájkoljatok, iratkozzatok fel, nyomjátok meg YouTube-on a csengettyűt, hogyha van játék vagy témaötletetek, esetleg hozzászólnátok valamelyik elhangzott témánkhoz, akkor írjátok meg nekünk, és hallgassátok továbbra is a
podcastet. Én Laci voltam. Sziasztok! #Kyle Laferty.